Hogy legyen. Hello! Hello! Jó reggelt mindenkinek! Jó reggelt, szevasztok! Eljött a péntek. Ezt akartam mondani, hogy péntek van, de nem vagyok benne biztos. De tegnap én zavarodtam össze. Tegnap azt hittem szerda van. Valamiért ugyanaz. Honnan szedett, hogy péntek van? Hát mert megjegyeztem, hogy megmondtad, hogy holnap péntek. Péntek igazad van. Igazad van. Ezért jó tudod belevinni néhány ilyen rendszeres rituálét a hétbe, akkor mindig tudsz viszonyítani. Igen. A dolgokkal kapcsolatban. Kinek hogy megy? Szóval eljött a hétvége, sikerült idáig is eljutni. Remélem, hogy mindenki kidolgozta magát. A belit. A belit. Igen. Legalábbis szombaton ezt szokták mondani. Hát csak úgy lehet élvezni a hétvégét, nem? Ha nem dolgoztál, menj dolgozni. Ennyi. Hétvégén is. Igen. Úgyhogy ennyi. Kész a bootpen drive. Közben itt hackeljük a Windows-okat. Nem, kibázd meg. Igen, mert dolgozunk egy dolgon itt a Happy Hour-ben most. Hát, igen. Mi az, mondjad? Nem, az csak már 1000 éve meg akarjuk esetleg, mert láttátok. Igen, csak normálisan akarjuk megcsinálni, meg minden. És ugye de nem sokkal egyszerűbben hangzik, mint amilyen egyébként a dolog. Mert nyilvánvalóan nem telt volna sokba eddig se, de valahogy mégis olyan, hogy na, időt kell szánni rá, stb. És ugye egyezményesen is meguntuk ezt a happy hour hallgatást, úgyhogy megpróbálunk minél több show elemet használni, hogy ezt így ne lehessen élvezettel csinálni. De úgy lesz így, csak itt nyomsz egy gombot. És akkor... Vagy működik, vagy nem. Nem azt, hanem, hogy nem lehet hallgatásügyileg egy eléggé megfosztott, kopasztott élményben lesz része az emberek. Igen, És ezzel próbáljuk erősíteni a tényét, hogy ezt látni kell, nem pedig hallgatni. És akkor így ez lesz a dolog. Egyre, hogy is mondjam, grafikusabb le, nem igen. Is. Igen. Most például kíváncsi vagyok egyébként, hogy a kedves nézők mennyire fogják érzékelni a dolgot. Hát én még nincs, meg semmi nincs, de tesznek jó. Na, nézzük, hogy ki írja be. Mert az a lényeg, Pisti, ez most teszt lesz. Igen? Hát hogy, de ja, nézzük. Jó, okay. Figyeljetek. Ez az első ilyen séma még nagyon elnagyolt. Nincsen beméretezve, srácok. Ne nézzétek azt, hogy egyformák-e a négyzetek, vagy sem, és lesz ennek háttere, de hogy egy ilyen mutató szint próbálunk csinálni gyakorlatilag nektek, hogy ez így legyen meg. Mint olyan, és tudjatok ti is velünk együtt. Nagyon fontos, hogy az oldalnak szimbolikája is van. Igen, csak majd a háttérrel együtt lesz gyakorlatilag jó. Ma igen, akkor úgy lesz igazi. Úgy lesz teljes, mert úgy kevésbé tolakodó, hogyha lesz háttér. Igen, valaki azt hitt, hogy fasza. Tehát a végül akkor jó. Ő közel jár egyébként. Közel az igazsághoz. Az igazsághoz egyébként vagy talán ő jár a legközelebb, én úgy érzem az igazsághoz. Na, ott van, ott az első, Pogi. Nem csalódtam. Igen. Igazából nem feltétlenül szándékos a cucc, de szerintem már egy kicsit Atix? Atix? Mi van Atix-szal? Hol van? Atix-nak üzenjük, hogy ez egy fasz. Igen. Ennyi. Ennek ennyi a lényege, hogy egy kuki alakú lesz ez az oldal. Igen. A lényeg, hogy tényleg azt akarjuk már végre, hogy a Happy Hour-ba lehessen mutogatni vicces dolgokat, mert annyi mindennel találkozunk. Így van. És most már jó lesz. Igen. Kérdés nektek, hogy mit csinálok azon a képen? Soha az életben nem láttatok még a honlapunkat? Akkor miért van? Ja, mert a menetrendnél nincs ott az a kép. Most már kirakom. Oda de is. Nem az, de a VR.hu-nak az a kezdőképe. Ja. Igen. Na majd lecseréljük. Akkor nem lesz gond. Na mindegy, pedig régóta használjuk azt a képet. Nagyon-nagyon régi kép az. Na mindegy. Varázskobak, én nem tudom, én úgy gondolom, hogy szerintem el kellene döntened, hogy melyikünk, hogy mit szeretne melyikünk mutogasson, és akkor azt fog mutogatni. A lényeg az, hogy el kell dönteni, melyikünkét szeretnéd látni. Igen. Tehát ez nagyon fontos, tehát igen. Nem mindegy. Minden oldal használ most már kukikat, úgyhogy mi is. Így van, egyszerre a ketten nem tudjuk mutogatni. Igen. Ez nagyon fontos. Csak az egyikünk tud mutogatni. Igen. Igen. Úgyhogy... Ennyi. Mindegy, ezen dolgozunk, hogy ez fasza legyen meg. Ez nem a végleges volt, amit láttatok. Nem ilyen fekete lesz. Igen. Már amúgy egész jól nézett ki. Kivehető a pénisz forma. Hát azért nem tudom. De gondolj bele, Jani. Gondolj bele.
Te egyébként a pozitív gondolkodásod miatt a másik véglet vagy, mint én. Te azért csalódsz az emberekbe. Na. Tehát gondolj bele abba, Jani, hogy ugye itt van a honlapunk, tehát ezen a képen, amit most látsz, igen, valaki hamarabb vette észre az aktiváld a Windows-t vízjelet, mint a faszt. Mert annyira triggerelődve vannak az emberek, bazzeg, érted? A faszra? Idegesíti őket az aktiváld a Windows felirat. Ilyen PTSD-jük van tőle, érted? Most gondolj bele, emlékezz vissza, be volt aktiválva a KMS picóval, a kurva anyjáért jön elő az aktiváld a Windows-t. Ez egy dev build-es Windows, itt ebbe azért van itt pont az aktiváld a Windows felirat, de hamarabb, mint a fasz. Hát így van. Eljutottunk idáig, bazd meg, hogy, hát, hogy ennyire lett teki meg geek a közösség, érted? Ezt hiszik először észre, nem azt, hogy fasz alakú, bazd meg a screen share. Hát igen. Miért nem Mac? Nagyon jó kérdés. Hát igen. Ezer éve ez a kép van itt egyébként. Az iPad-del is működne amúgy. Hogyne. Hogyne. USB-C HDMI sima. Ha van. Ja. Azzal is meg tudnánk csinálni, de ez sokkal praktikusabb. Ezt nem lehet beaktiválni, kapanid ezt a Windows-t. Nem, sem ez úgy. Egy dev Windows. Úgy van, hogy ha így leteszem, akkor a tesztek így, miatt. Így jobb alsó sarokban, az asztalon még egyébként is vannak dolgok. Ez egy Insider Windows, és azon belül is amúgy már volt Insider Dev Windows. Igen, tehát nem tudom, hogy látjátok-e, hogy ott a jobb alsó sarokban még nagyon sok csúnya dolgot ír ezen kívül, hogy mi van ott a Windowsban. Tehát ott még vannak dolgok. Ez nem egy olyan cucc. Pontosan egyébként, ezért is mondtam nektek a Happy Hour elején, hogy most elkészült a Boot Pendrive, mert most próbálom emberi Windows-zá tenni. Rendes Windowsunk lesz. A dolgokat. Igen. Az a baj, hogy rájövök én is arra, hogy ez a Windows dolog, ez nem, de annyira nem tiszta mindenkinek, hogy mi van. Mert egyébként valaki azt hiszi, hogy például a torrentes aktivált Windows, a Windows. Ja. Hát nem hiszem, amúgy már jutottak odáig az emberek, hogy... Meg van olyan is, most nem szívózok, van olyan is, aki azt hiszi, hogy a torrentes Windows az ugyanaz, mint a nem torrentes. Lehet, hogy így van. Tudod, hogy miért? Na? Tudod, hogy miért hiszik ezt? Miért? Mert minden letorrentezett ilyen AIO, tudod, Windowshoz, van amúgy readme. readme.txt. Nem olvassák el, bazd meg. Aha. Oda van írva bele. Igen. Oda van írva bele, hogy ezekkel a driverekkel fogol szopni, meg ezek a frissítés nem van a fel, nem érkezik, ugyanaz, jaj. Tökre ugyanaz. Igen. Bár amúgy szerintem már nagyon sokan ráálltak erre az ilyen 3000 forintos OEM kulcs vásárlásra. Abszolút. Ami amúgy tök praktikus. Abszolút. Az. Nem tudom, hogy az amúgy mennyire fehér. Az ilyen szürke. Szürke, ugye? A szürke, igen. Szürke. De figyeljetek, jobb, mint ha letorrentezett Windows-t használnátok. Mármint a Windows le tudjátok torrentezni, a kulcsot beaktiválni, ugye az számít. Igen, ilyen szürke az, de a felhasználó szempontjából jobb, mint a torrentezett. Sokkal jobb, mert azért rendes aktivált Windows, amire rendesen jönnek a frissítések. Igen. Csak ugye, hát na. Igen. De ez is... igen. Candi, nem láttad még soha ezt a képet amúgy? Melyik kép? A honlapos képen? Igen. Kíváncsi vagyok. Csak majd a Facebookon is ez a cover képünk szerintem 2 éve. Ez lenne? Nem nekem ez? Az amúgy. Neked tudom, az? A Facebookon? Nem ez? Nem tudom, nem látom a Facebook oldalunkat szerintem 2 éve. A Facebookon az a cover kép, ami a YouTube csatornának a cover kép. Jó, igen. Aha. Akkor nem, akkor visszaszívom. Nem, nekem az a cover képem amúgy a Facebookon, meg... hát ez van a honlapon már. Én olyan régen nem láttam a Facebook oldalunkat, hogy jó a shortcutsban már nem ajánlja fel. Hát igen. Dúra, mi? Hogy kell megnézni a... Igazság szerint a Facebook oldalunk az Instagram. Igen. Hát, igazad van, ott más a cover. Igazad ott van. Más. Nem, de tök durva, hogy, így a, hogy akkor ezek szerint ilyen kevesen jártak a honlapon. Pedig amúgy szerintem somó cikkbe is be volt ágyazva az a kép. Be volt ágyazva, de főleg az, hogy a honlapon ez van. Szerintem az van, mondom, ha rányomsz a menetrendre, ugye nem jön elő az oldal, és valaki csak azt nézi. Igen, tudom, ezt tudom. És valószínűleg még soha nem kattintott rá a fő oldal gombra. Vagy nem érte be, hogy thevr.hu. Vagy nem érte be, hogy thevr.hu, igen. Igen. Az a durva, hogy én a menetrendet akarom megnézni, és ezt látom, tehát lényegtelen. Hát igen, tudom. Azt tudom, hogy te ezt látod. Igen. Ja. Igen. Na mindig nem is az, nincs, a honlapon nincs is semmi olyan nagyon izgalmas nektek egyébként. Hát itt ilyen infók vannak. Infók vannak, meg ilyesmik. Csak mondom, hogy ezer éve, meg ez egy Instagram képünk egyébként. Uh-huh. Igen. 2 évvel ezelőttről. Amikor Balázs kezdett nálunk dolgozni. Igen. Akkor készült a kép. Akkor készült nagyjából. A kép. Így van. Úgyhogy ez egy akkori Instagram kép. Ja. Most már lehetne update-elni.
Igen, az a baj, hogy nem nagyon. De a honlappal még így is többet foglalkozunk, mint a Facebook oldala. Ez biztos. Ez tuti biztos. Egyébként. Hogy nem töröltem még a kukikat? De töröltem már. Tehát az a baj, hogy ezzel a géppel itt vannak gondok. Valami nem oké, és úgyhogy itt Windows újra telepítés lesz. Az igen. Lesz a jó. Igen. Hogy van-e Facebook oldalunk? Hát a hagyományos értelembe véve nincs. Hát, hogy érted? Hát ilyen VR-ra keresel, akkor nincs. Hajrá. Az nincs. Ez egyik. A másik meg gyakorlatilag, mondom, ez egy Instagram riposzter oldalként nem üzemel. Nem szoktuk vele foglalkozni. Az az igazság, hogy tehát nulla értelme van. Annyi értelme, mondom, hogy aki még mindig a Facebookon látja az újdonságukat, akkor feldobja neki. Igen. Mert amúgy én nagyon meglepő számok vannak, tehát az organikus elérése a Facebook oldalunknak nagyon durva. És nem tudom, hogy. Mert mindenki panaszkodik, hogy itt fizetni kell a Facebooknak, hogy ilyen nagyon sok embert elérj. Hát amúgy de... Forintot nem költöttünk. Hát igen, én értem, de amúgy tudod, hogy így van. Persze, így is kevesebb emberhez jut el, de meglepő, hogy organikusan mennyi embert elér. És amúgy tényleg arra használjuk a Facebook oldalt, hogy az Instagramos képek megjelennek rajta. Engem. Tudom, CKH, a DevBuild-es Windows-ról úgy lehet visszaállni, ezért csináltam a pendrive-ot. Igen. De köszönjük szépen. De köszi. Mr. Windows. Mr. Windows. Gondolkoztam, hogy a Linux-ot kéne rárakni, de nem. Ó. Oh. Nem, én gyakorlatilag félek. Pedig amúgy. Elmondanám neked, sokkal kevesebb baj lenne vele. Úgy érezném magam, mint egy női fülőruhába. Pöröghetne rá az Arch Linux, a KDE plazmával, az mint a Steam Deck-ed lenne, ugyanaz. Egyértelműen. Ugyanaz. Igen. Gyakorlatilag onnan emulálom a Windows-t. Protonnal. Abszolút. Hát mondom én. Abszolút. Ez így, ennyi, ennyire egyszerű. Abszolút. Ez meg kiderül. Ez meg kiderül. Haladunk tovább, srácok, itt az emlékezés tengerében. Így az elmúlt hetet tekintve. Amit mondok már most, mert láttam, hogy ez egy kérdés, a héten még lesz face-to-face videó. Így van, nagyon tervezünk a hétvégére, hogy a második rész kimenjen. Igen. Ma, ha minden igaz, bár nem beszéltem, én nem egyeztettem Danival, ha minden igaz, kész lesz majd montázs, ami kimegy ma este, és a hétvégén meg még egy face-to-face. Tehát igen. Még két tartalom lesz a héten. Ez Janinak gyakorlatilag ilyen fétise. Hogy? Hát Dupa. Mikor? Hát igen, úgyhogy rajta vagyok. Rajta vagyok a dolgon. De amúgy egész jól állok vele, úgyhogy én bízom erre, hogy meg lesz. Ja, igen. Meg most azért is lassabb egy kicsit, mert ugye egyszerre két részen dolgozol. És ja, egyszerre két részt vágok most. A második, meg a harmadik részt is vágom. Igen. De pont amiatt ugye, hogy legyen a teaserbe mit rakni. Hát meg, hogy... Nehéz így, meg így. Igen, mert tegnap arról beszéltünk, hogy milyen fontos ugye az ível dolgoknak. Aha. És hát az baj, hogy látni kell. Pontosan. Előre. Ja. Igen. Úgyhogy jó lesz szerintem. Majd látjátok. Nyomatjuk neki ezzel. És az a terv, ha összejön, és akkor jövő héten is egy ilyen dupla részes hét lesz. Jövő héten hát két rész. Tehát két részt szeretnénk veletek megosztani hetente. És hát nem tudom, hány része lesz. Azt még nem látom. Hát van nem még kevés. Azért. Van még. Azért. Igen. Vannak nagyon-nagyon jó kérdések még, úgyhogy továbbra is én is, hogy csatlakozzak a tegnapi beszélgetéshez, aki azt mondta, hogy miért ilyen szarok a kérdések, basszus. Körülbelül a 10%-át láttátok az egésznek. Meg az miért nem kérdezett jobbat? Jó, hát persze, igen, de hogy lesznek még jó kérdések. Nem? Az tény, igen, hogy egy kicsit másra számítottunk mi is, de... Na. Hát már. Hozott anyaggal kell dolgozni. Így van. Igen. Úgyhogy fasza lesz. Igen. Az a durva, hogy lassan szerintem fordul, és tehát többen fogják megnézni, mint azt, ahol kérdezni kellett, és ott lesznek gondok. Már fordult. Igen, szerintem. Na azért mondom. Igen. Igen, szóval így. De azt szeretem a legjobban, nekem azt tetszik, aki ez alá, a videó alá kérdezett. Van olyan is, igen. Az tök jó amúgy. Az szerintem azok közül az emberek közül az egyik, akik beszélnek az intróhoz. Lehet. Nem? Az is lehet, igen. Mert ahhoz is szoktak. Igen. Jani, fog már jobban azt a gitárt? Igen, meg tudod, így nyomják ilyen szemeket. Igen. Ez az, hogy tudod, így ülsz. Én persze írulok előtte. Én azt sajnálom, amikor... Például én, amikor benyomom, például otthon streamelek, én benyomom az intrót, az esetek 95%-ában nem vagyok ott. Besétálok a végére, hogy szépen, hogy átnyomjam, és így... Bazd, mennyi üzenet jött, és jól olvasom, hogy miket írtak az ember. Hát én megmondom a délelőtti streamnél, érted, és majd magyaráznak neked. Igen. Hát én meg ott ülök így, hogy még két perc az intróban van, mi a faszom történik, tudod így. Oké. Ja. Oké. De hát ez van. Nem baj, de arra ugyan nagyon sok. Mondom, hát akik kérdeznek a videóktól, az meg gondolom a másik ilyen. Igen.
Valószínűleg ez lehet. Dolog lehet. Tehát hát, ha. Igen. Átnéztem amúgy a tegnapi Happy Hour-t, mert most már, hogy lehet, most már alakítottunk a VOD rendszeren. Igen. Tudod, így most már visszatom nézni a streamet. Ja, igen, chattel igen. Együtt, igen, tényleg, ez nem igen. Nektek szól, tényleg csak technikai dolog ez miatt, ezt megbeszéltük már, amiatt van fent a VOD. Úgyhogy átadtam tekinteni a tegnapi VOD-ot. A chattel. A chattel. Hú, hallod, azért így érdekes volt ez a live, mert így voltak kettős ügynökök. Double agent. Azért beszartam, de élveztem egyébként. Alapvetően élveztem. Én amúgy tudom, hogy mindegy, ez ilyen két élő dolog, de nekem az, hogy újra elérhetőek a vodok, azért nagyon-nagyon jó, szerintem, mert így a klippek alatt van chat. Igen, ez kurva jó. Része. Nekem nagyon tetszik. Az az igazság, hogy azért van így megoldva nálunk ez a dolog, mert tehát nálunk minden vod ingyenes, tudjátok, felkerül minden YouTube-ra, ott meg lehet nézni. Twitch-en ugye letiltottuk őket a jogi parák miatt. Most viszont a montázsvágások és néhány egyéb technikai dolog miatt muszáj volt valamit csináljunk velük, és ez egyetlen dolog, amit lehet csinálni. Lehet és nincs semmi más, amit lehet csinálni vele. Ja. Továbbra sincs a Twitch-en olyan, hogy nem listázott videó. Igen, mert amúgy azt akartuk, hogy nem listázott legyen. Igen. Tehát, hogy fent legyen, de ne lássátok, de ezt nem lehet megcsinálni, úgyhogy ezért van Sumoli mögött a cucc. Azért mesélem már még egyszer Warhammer, mert hát, de most nem mindenki volt itt. Volt kérdés így az elmúlt napokban is, hogy ezért van így. Ja. De én és Jani is, és mindketten azt szorgalmazzuk, hogy YouTube-on nézzétek vissza mindenki. A vodot, mert ott 4K. Hát jobb minőségű sokkal, persze. Igen, mert itt nem, tehát fúj. Oké? Okay? Ja. Max, hogyha nagyon-nagyon türelmetek vagytok, a Happy Hour visszanézhetek, bár az is sokkal jobb minőségű YouTube-on. De ja. Kéne egy badge az embereknek, ki az, aki itt nézi meg. Hát nem, az nincs. Viszont van valami, ezt mondtad, ez az emote. Majd ezt még el kell olvassam. Az menőnek tűnik. Azt még el kell olvassam, hogy ez mi a tököm, mert csak így félszemmel olvastam róla, hogy most már ilyen dolgok is vannak itt Twitch-en. Úgyhogy elme baj. Micsoda? Engem. A tegnapi napról, csak hogy elrontsam a hangulatot, volt egy szomorú hír. Vangelis? Így van. Igen. Szegény Vangelis meghalt. 79 éves 79 volt, azt hiszem. Hát ez elég jó. Hát persze. Mondom, hogy... Szép kor, de azért nagyon sajnálom, mert a többek között például a Blade Runner-nek neki köszönhetjük. Igen. Ilyenkor szoktam tudni kiforgatni a dolgokat egyébként, hogy azért nagyon durva, hogy ő tett le olyan dolgokat, amik annyira örökérvényűek, és annyira benne maradnak, tudod, több generációnak a fülében, hogy így lesz elhalhatatlan. Hogyne. Gyakorlatilag ez az egyetlen módja jelenleg annak, hogy valaki halhatatlan, hogy még miután ugye fizikailag meg is halt, még nagyon sokáig beszélnek róla, és szerintem Vangelis is azért ezek között, az emberek mindenki. Között van. Alkotott olyan ikonikus dolgokat ő, ami szerintem így megmaradt. Ó, nagyon. Szerintem, és egy csomó fiatal van, aki hallotta már valamelyik csak számát, nem tudja, hogy ő az. Igen. Úgyhogy, hát na, sajnos ez ilyen. Igen, mindenki utolér, nincs kivétel, egyelőre. Igen. Nincsen kivétel, de az biztos, hogy az egyik legnagyobb dicsőség az életben, hogyha ott maradsz az emberek fejében. Ez így van. Meg azt azért tegyük hozzá, hogy azon kevés zeneszerző közé tartozik, szerintem, akinek, hogyha meghallod a zenét, akkor tudod, hogy az. Igen, ő is így nagyon felismerhető. Annyira felismerhető. Igen. Az egész, ahogy szerkesztett a zenéket, zseniális. Szerintem nem mindenki szereti, de hát most ez igen. Én azt gondolom, hogy aki nem is szereti feltétlenül Vangelist, az a néhány ikonikus zenéje, amit tudod, így megadta mondjuk a filmek hangulatát, ilyesmi, az olyan, hogy ez van. Igen. Szerintem, aki nem is szerette, az is igen elismeri. Hogyne, abszolút. Hát ilyen elmeradjant hírek vannak egyébként. Az az igazság, hogy én nem tudom, most ezzel nem akarok megint feldálozni, mert egy nagyon hülye téma. Egyébként, de már megint ilyen szexuális zaklatási para van. Most pont Mr. Musk került bele ebbe a hálóba. Ajaj. Elég furcsa a sztori, megmondjam őszintén, de csak amiatt olyan nagyon érdekes, hogy
megint jönnek elő ezek a dolgok, váratlan fordulat, hogy pont most előjött egy ilyen, mindegy. De látjuk, hogy hogy forogják ki magukat ezek a dolgok mostanában már, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek, mi lesz a vége, de mondom, egy rettentő furcsa dolog. Valami légikísérő? Oh. A SpaceX-nél van egy légikísérő. Aha. És őt elkapta egy körre, vagy mi? Vagy csak én nem tudom, hogy a... Harassment volt? Hát úgy volt fogalmazva, elég mókás. Igen? Tehát, hogy egy erotikus masszázért cserébe ígért neki egy lovat. Ez biznisz amúgy. Most nyilván a cserekereskedelemnek ugye akkor van meg a felső felévelése, amikor valaki, ugye, valakinek van igénye. Igen. Ugye neki ló kellett, vagy én nem tudom. Hát gondolom azért jött fel a ló, mert a lány azt szeretett volna. De nem hiszem, hogy így mászkod, amelyik tudod, hogy random csinálsz, hogy figyelj csak, szeretnél egy lovacskát? Igen, igen. Egy erotikus masszázs cserébe pörög a ló. Én nem tudom, tovább nem olvastam, mert én így megálltam, hogy mi a fasz. Meg most általában előkerült valami olyan, hogy a SpaceX, tehát hogy maga a SpaceX is elvileg megpróbálta $250,000 így elfedni ezt a dolgot. Azt viszont én is elkaptam reggel azt a cikket, ja. Ez ugyanez. Ja. A téma? Igen. Én nem értem. Én nem értem. De ez, én nem értem, hogy ez mitől zaklatás. Az egy másik dolog. De most tényleg. Hát ugye ajánlatot teszel valakinek. De jó, de most tényleg, tehát hogyha már felmerül mondjuk a ló, tehát de tudják, hogy az. Most beszélgesz valaki, az kiderül, szereti a lovakat. Hát, ja, értem. És akkor utána meg azt mondod, hogy figyelj, hogyha meggyúrod a pöcsön, veszed neked lovat. Tehát azért most én de ez miért zaklatás? Hát te nem éreznéd rosszul magad, hogyha valaki azt mondaná be az meg, hogy mit tudom én, megrángatja, vagy mit tudom én, hogy nem tudom, így beszélgetnétek be. Azon gondolj, hogy beszélgesz valakivel, Jani. Tehát is jár mondod, hogy nekem nem tetszik, mit tudom én, az a bicikli. Tudod, igen, hallod, meg azt, amit leszopsz. Jó, oké. Nem éreznéd magad rossz? De igen. Vagy furcsán. Igen. És hogyha mondjuk ezt a világ leggazdagabb embere csinálja meg veled, akinek ha nemet mond, az kirúg a munkahelyedről. Jó, igen. De nem tudom, ez nekem inkább ilyen tiszteletlenség, meg ilyen pöcsfejség. Én értem, hogy mit mondasz, csak mondom, nézd a körülményeket. De értem a körülményeket, persze. Te a SpaceX-nél vagy légikísérő, akit kibasznak a fülös picsába, hogyha nemet mondasz. Igen, mondjuk az ilyen szempontból rossz. És akkor ott állsz, igen, hogy vagy megtartom a munkámat, vagy méltóság, vagy megtartom a munkámat, és legyúrom Elon Muskot egy kurva lóért. Uh-huh. Vágod? Vagy megtartom a méltóságomat, és akkor a fasz tudja, mi lesz. Ja. Nem, ez azért nagyon gáz, mert... De nekem ez a folyam, érted, hogy most nem feltétlenül most ebbe a szituba, csak mondom, csak azt magyarázom, hogy értem, hogy miért mondod azt, hogy ez így gáz. Uh-huh. Hogy ez mitől zaklatás? Ettől zaklatás. A helyzet, amiben vagy, az inkább overpower. Ez ilyen munkahelyi visszaélés. Maga a power imbalance. Ott az, a baj, tudod? De ez egy visszaélés, így van. Inkább. És hiába nem gondolkodik mondjuk Elon Musk azon, hogy kirúgja, ha nemet mond, a szitu akkor is ez. Uh-huh. Abból az oldalból. Igen. Tehát ez nem jó dolog. Igen. Ez nem jó dolog. Most nem a Johnny Deppes féle zaklatási perről beszélünk, azért, mert ugye a stewardess elvileg nem bolond. Így van. Tehát ez nem ugyanaz. Nagyon nem. De hogy vannak ilyen szituációk, ebbe belekeverednek emberek. Én nem ezt nem értem, Jani. Egyszerű emberek vagyunk. Nem Elon Muskok. Én elhiszem, hogy vannak izgalmas dolgok. Te vagy a világ leggazdagabb embere. Nincs pénzed kurvázni. Mondjuk úgy, hogy úgy mész a magángépeddel, érted, hogy a stewardess bezárod a WC-be, és 70 darab pornósztárról utazol? Hogy gyakorlatilag az egész repülő juice. Mindennek segszaga van, érted? Az egésznek. Kinyílik az ajtóba, az maga leszállsz, és a városba tudják, hogy megjöttél. Hát, az nagyon jó az kérdés. Nem jó, bazd meg. Az nem jó neked. Nem. No. Figyelj, no. Pisti. Nem kell, Jani. Neked erotikus masszázs kell a stewardess-től. De nem tudhatjuk. Hogy lehet valaki ennyire hülye, bazd meg? Figyelj, nem tudhatjuk, baszki. Most érted? Ott volt ez a stewardess. Igen. De és megtetszett neki nagyon. Igen. Hát most akkor bazd meg, most csak megkérdezed, hogy mi van? Mi az, hogy megkérdezed? Hát nem az, hogy kérsz azért... egy lovat, hanem hogy csak, most érted, hogyha nagyon bejött neki. Igen. Hát akkor felveszed vele a kapcsolatot, érted, beszélsz vele. Hát de jó, így. Hát de nem így, és de ezt nem tudjuk, hogy mióta hát beszélt figyel. Vele. Na jó, én akkor sem. Ezért mondtam, egyszerűen te bonyolultabb ember vagy ezek szerint, mint én. Igen. Én mondom, tehát én nem értem, hogy mi, tehát akkor máshogy fogalmazok, jó?
ha van ez az opció, amit az imént említettem, akkor miért kockáztatod a hírneved meg minden bazd meg egy stewardessért, akitől nem azt akarod, hogy hozzád menjen feleségül, csak azt, hogy legyúrja a répát? Jó, értem, hogy miért mondod ezt. De mondom azt, az a baj, nem tudjuk a hátterét. Mert lehet, hogy már hetek óta dumált a csajjal amúgy. Érted? Ott fűzte. Aztán a végén dobtam a lobat. Lehet. Érted? Mert nem tudjuk. Én nem... De figyeld, de azért az más, mert hogyha felbérsz 70 prostit, akkor értem szerint tudod, hogy mit szeretnél csinálni. Szerintem nem. De hogyha ott vagy, ott dolgozol a SpaceX-nél, érted? És megtetszik a lány. Igen. Akkor ez van, érted? Akkor felveszed a kapcsolatot, megy a beszélgetés, az másképp, hogy Elon Musk annyira, hogy is mondjam, jó, lehet, hogy én vagyok, most tényleg nagyon-nagyon-nagyon gáz, de kellenek az ellenvélemények. De ha megteszik neked valakit, tényleg. Igen. Annak van azért formája, nem? Van. Találkozhatok, elviheted vacsorázni, vagy mit tudom én ilyenek. Ezért azért egy, tehát nekem egy kicsit ilyen vaktölténynek tűnik ez a erotikus masszást akar tőle. Tehát így van egy csomó hely, ahol el lehet benni erotikus masszázsra, bazd meg. Igen. Érted? Igen. Ha te vagy Elon Musk, akkor ráadásul mondjuk egyszerre 97-en csinálják. És közben azt éneklik, hogy neked van a legnagyobb pöcsöd a világon. Igen, igen, igen. És ez még csak a minimum csomag. Na, az nem jó. Nem. A stewardess. Valami volt azzal a stewardess-el, srácok. Valami volt benne. És volt már róla kép? Hát én nem hiszem. Nincs? Azt hittem, hogy megosztották, hogy nem ki hiszem. Az. Na mindegy, érted, hogy mit mondok egyébként? Én ezt nem értem. Én mondom, hogy én paraszt vagyok, meg hülye ebből a szempontból, hogy mondom, én egyszerűen gondolkodom. Csak azt nem értem, hogyha valaki egy feltámad a vágy, most szingli egyébként Elon Musk, csak szólok, azt jó áreszek lennétek, és kell ló. De szerintem akkor is, de eleve nem szép dolog ezt csinálni, hát. Valakivel legalábbis, hogyha valóban ez volt a formája, amit írnak, és mivel hogy ugye a sajtó mindig igazat mond, így ebből indulunk ki. Valószínűleg. A másik mondom azt, hogy nem értem, hogy az ilyen egyszerű vágykielégítés céljából nem hiszem el, hogy nem lehet így. Nem lehet elmenni ezt, vagy nem tudom. Nem is kell elmenni, oda jönnek. Mind. Szerintem, ha engem kérdezel, Pisti, azért Elon Musknak van a képessége, amik nem fejlődtek ki. Gondolod, hogy ez lehet? Nem tudom. Szerintem valószínűleg ezzel van gond, hogy azért, na, nem teljesen százas az ember. Abban nincs kihívás. Mármint egy repülőnyi szexuális munkával foglalkozó emberben? Hát nem tudom, öreg. Mármint, hogy hogy az a kihívás, hogy felszedsz valakit? Hát mondjuk ajánlani neki egy lovat. Itt most azt mondjuk, hogy nem kihívás. Hát nem tudom, szerintem a legtöbb embernek két hölgy is kihívás. Nem, hogy 70, de hogyha ekkora király vagy, én tudom, hogy vannak, akik nagyon sokat gondolnak magukról, ám a valóság az keményen szájba vág. Igen. Jó, de a 70-ből 68 dekoráció. Lehet. Hát, már akinek. Hát lehet. Azt mondtam, kihívás, nem az lehet. Jó, igen. Na, mindegy is. Az a baj, hogy én túl egyszerűen gondolkodom. Megértem azt, amit a nézők itt írtak, hogy ugye ez a nagyon gazdag vagyok, minden megkaphatok kérdés, és megőrülsz, hogyha nem kaphatod meg azt, amire vágysz. Én az a baj, nem nagyon tudom beleképzelni magam ebbe a szituációba. Jó, mondjuk... Most az a baj, végig visszatértem a lóhoz. Mert milyen lovat ajánlhatod neki? Mit tudom én milyen? Biztos, amilyet szeretett volna. Hát igen, igen. Na mindegy, érdekes amúgy minden esetre, meg inkább az, hogy ahogy lereagálták, hogyha tényleg igaz ez a 250 ezer dolláros elfedés. Hát azt mondják, az itt azt írja a cikk, azt mondja, flight attendant claimed he touched her inappropriately and asked for an erotic massage. Ó, hogy meg is fogta. Új. Na jó, igen. Hát részeg volt. Azt mondja, hogy a SpaceX elméletileg fizetett ennek a hölgynek 250 ezer dollárt, hogy ne beszéljen. Vagy ne perelje be a céget. Az meg Pogi. Pisti. Mondja le. Adta alá a lovat. Oké. Okay. Az volt a baj. És amúgy itt van, CK, köszi szépen az infót. Szóval ez egy londoni trip során történt 2016 végén, aha. És 2018-ban a bíróságon ezt már le is tárgyalták. Ah. És akkor mi a gond? Szóval, csak hogy ez egy tegnapi cikk, és nem a Blik írta meg. Gondolom, hogy most derültek ki a részletek róla. Azt mondom. És azért valószínűleg insider, the attendant filed a complaint 2008-ban.
Hát igen, igen, igen. Igen, tehát a HR-en történt ez a para, és akkor fizettek neki 250 000 dollárt, hogy kussoljon. Ja, értem. Azt hittem a bíróság miatt történt ez a dolog. Vagy az ott fizettek annyit. Nem, az 2018-ban volt. Így beszélték meg? Aha. Az, hogy tök mindegy, mert az emberek csak azt látják bele. Minden esetre egy érdekes eset. Hát na. Elfogyott a pénz ennyi idő alatt? Hát lehet. 250 000 dollárból. De azt nem tudom, hogy most akkor mit szedtek elő. Most meg, vagy most perelték be. Megint. Mert itt, amit Sziki az előbb elkopizott, abba azt írták, hogy 2018-ban lezárult az ügy. Igen. Most akkor nem értem, vagy mert ugye eddig lehet, hogy ez ilyen full, vagy lehet, hogy most derült erre fény, hogy egyáltalán ilyen történt, nem? Ah, igen, lehet, hogy most tudták meg, igen. De hogy akkor már ez lezárult. Akkor csak meg akarták írni. Ah, érdekes. Ja. Megírták, aztán pörög a cucc. Igen. Kell a botrány, Pisti, látod? Nem lehet anélkül, egy nap sem. Botrány nélkül. Igen, igen. De milyen érdekes, hogy Musk emberhőnöt is megtalálta tényleg. Igen, láttam, volt valami liftes felvétel róluk. Hát ők együtt voltak. Ja, igen? Persze. Azt nem tudtam. De amikor szétmentek Johnny Deppel, akkor ugye te abban a pillanatban. Ó, hát emberhőnöt lecsapott. Ember az ott is megcímolta a dolgokat, elég súlyán. Hát igen, nem tudjuk, hogy bekakilte. Oda? Oda nem hiszem. Nem, amúgy. Én ilyen liftes videókat láttam, hogy ölelgetik egymást. Igen, tudom, mert most a perben elővették őt is, hogy ugye volt ez is, aha, meg minden, de lényegtelen. De lényegtelen. Akkor ez volt. Tehát ők együtt tök voltak. Durva. Volt egy ideig. Nagyon durva. Igen. Hát az egész per katasztrófa. Vannak, akik követik, tudom, srácok, őrület. Én is így félfüllel követem, úgymond, tehát nem nézem a magát a műsort, vagy hát a tárgyalást, csak így olvasom róla, hogy mi a helyzet, botrány. Az egy botrány, ráadásul elméletileg a tegnapi nap folyamán bejelentette Amber Heard, hogy tényleg hazudott. Hát nem is az, hogy bejelentette, hanem hogy megkínozták gyakorlatilag. Igen. Ott a Johnny Deppnek az egyik ügyvény. Igen. Az a hölgy. Ott azért ott eléggé bekergette a szavak erdejébe, amiben nem sikerült kijönni. Igen, igen, igen. Igen. Hát na. Úgyhogy, ja, elég durva, tehát itt már olyanok voltak, hogy nem tudom, tehát valami gusztustalan mennyiségű pénzt mondta, hogy oda adományozott a gyerekkórháznak, azt közben nem. Meg amit el tudsz képzelni, minden volt. Mennyire gáz. Ez van. Még mindig van Team Amber Heard. Még mindig? Kell legyen, Jani, a statisztika. Baszik, de hogy? Gondolj a debreceni felmérésre, amit a főtéren töltöttek ki, baznak, hogy hány százaléka mondta az embereknek, hogy a víz mérgező. Jó, igen. Nem a debreceni igaz. Víz, a H2O. A H2O. Szóval, érted, ez ilyen. Igen. De nagyon durva egyébként, mert már a tárgyalásnál, tehát az a klip, amikor az van benne, tudod, hogy a Amber Heard védőügyvédje, miközben ugye megy a tárgyalás, és Amberrel beszélget, tehát hogy megy így a tanúk padján, ő van, és akkor tudod, rakja össze a védelmet, és már ő tudod egy ilyet nyom, hogy én próbálkozom. Tudod, így. Az úgy durva. Tehát, hogy így. Hogy már ők is elvesztettek amúgy minden az égvilágon. Szóval, igen, durva. Durva cucc. Hát, igen, én sem követem amúgy így, csak most ezt tegnap pont olvastam. Engem. Hogy mi van. De borzasztó, ami ott zajlik. Hát, igen. Az biztos, hogy én leszarom, mert az ilyen botrányok engem annyira nem izgatnak fel. Abban a szempontból érdekes, hogy, és ez nem precedens értékű dolog, egész egyszerűen érdekes tény, hogy ezekben az ilyen bántalmazási ügyekben és a többi olyan még nem volt, ami public volt, és a férfi fél nyert. De volt valami. Volt?
Nem én Justin tudtam, Biebernek volt valami ilyen pere? Nem tudom. És én úgy gondoltam, hogy ez az első ilyen. Én azt hiszem, hogy neki volt. Vagy Justin, vagy nem, nem, de szerintem Justin Biebernek volt egy ilyen pere, ahol ő visszaperelt. Mert hogy beperelték, hogy zaklatott valakit, és aztán ő nyerte meg a pert. Valami volt, nem? Uh-huh. Na mindegy, lehet, hogy én rosszul emlékszem, de mintha lett volna ilyen. Vagy Ronaldónak? De public volt a Ronaldónak a tárgyalás. Is volt. Nem volt public. Hát a public volt az info, hogy egyetem volt ilyen. Az oké, a tárgyalással ja, nem, beszéltem. Hát nem mindegyiket közvetítik, sőt, nem is szokták általában. Igen. Ja. Van-e, volt egy pár ilyen tipp, vagyis egy ilyen cucc. Én azt sajnálom nagyon, hogy Johnny Deppnek a karrierét, az gyakorlatilag így ketté vágt ez a dolog. Bőrét is. Há igen, de kíváncsi vagyok amúgy, mert most azt mondják, hogy Robert Downey Jr. írta ki, hogy ő akar neki segíteni. Azt hiszem. Kine? Johnny Deppnek. Hogy visszatérjen a Hollywoodba. Valami filmmel. Biztos. Nem tudom. Biztos. Így szerintem lesz neki filmje. Meg amúgy meg is érdemelni, hogy kapjon valami szerepet. Uh-huh. Tök jó. Uh-huh. Bekerül az MCU-ba? Fú, azt... Ahonnan kerülnek. Tényleg. Mindenki oda kerül. Mi lesz vajon? Egy multiverzben egy... Nem tudom ki. De milyen durva, mint az MCU-ban művelnek a színészek. Én már kirölgöm a belem. Amikor Benedict Cumberbatch most lenyilatkozta, hogy nem is tudom, melyik filmbe akarták őt? Jaj, tudom, mire gondolsz. Bassz meg, az baj, elfelejtettem. Baszki, de az is vagy Marvel film. Marvel filmbe akarták, de nem emlékszem melyikbe. Mindjárt megírja valaki, mert ez most olyan már, mint a Story magazinban, az, hogy mindenki tudja. A Thor 2-be akarták, és akkor tudod, ez úgy nyilatkozik, hogy gondolj bele, hollywoodi színészek, és akkor megkerestek az MCU-t a Thor 2-be, de lesz ez még durvább is, tudod, és így azt mondta, hogy lesz majd juicy szerep, úgyhogy ő megvár. Tehát tudja, hogy úgyis előtt, úgyis beszippantják, de még várt. Igen. Hihetetlen. Igen. Igen. Hát na. Na mindegy, majd meglátjuk, hogy alakul ez az egész. Én mondom, ezt a perti végignézni azért elég durva, biztos. Azt tudom, hogy nagyon nagy, itt a Twitch-en is, uh-huh. Nagyon nagy, azt hiszem Asmongold is közvetíti. Ja, igen. És őt rettentő sokan, ilyen 100 000 fölött van a nézettség itt Twitch-en, amikor véleményezi gyakorlatilag ezt a tárgyalást. Az emberek szeretik az ilyen botrányokat. Maximálisan. Ez érdekli az embereket. Igen. Furcsa amúgy az embereknek így a pszichológiája ezzel kapcsolatban, nem? Hogy így másnak a nyomorán, hogy tudnak szórakozni, nem? Hát ez nem újdonság. De hogy igaz, szerint valószínűleg emögött az van, hogy azzal nyugtatják magukat, hogy van attól rosszabb, hogy ők élnek, és azért szívesen nézik. Igen, hát ez egy alapvető Több, mint valószínű. Dolog. Ez egy alapvető dolog. Tök durva. Ez egy alapvető dolog, hogy ez így működik. Főleg, amikor tudod, ilyen sebezhetetlen emberek között zajlik ez a dolog. Igen. Akkor a legkirályabb törődben, akkor ráadásul látod, ők is szopnak. Igen. Nagyon gáz amúgy. Na mindegy. De hát amúgy ez tényleg mindig így volt. Szerintem nem volt olyan időszak az emberiség történelmében, hogy ne lett volna népszerű egy botrány. Igen. A legtöbb mindig botrány az volt, igen. Ja. Igen. Hát, én nem azt mondom, mert tehát tudni ezekről is érdemes, érdekes. Attól függetlenül, hogy mondjuk nem érdekli annyira az embereket. Uh-huh. Amit én megértek teljesen, mert most nem mindenki őrül meg attól, hogy Amber Heard meg Johnny Deppel. Mi van? Uh-huh. Furcsa módon egyébként a tárgyalás elején így világossá vált a világnak is egyébként, hogy a legtöbben tudják ki ez a Johnny Depp. Amber Heardről nem mindenki tudott, pedig által nagyon híres színésznő. Egyébként nyilván az, de nem tudom. Tehát egy csomóan például azon majd beszartam, bazd meg, nem is tudom, melyik oldalon volt ez a cikk, ahol a kommentekben az ment, bazd meg, hogy amikor elkezdődött ez az egész őrület, bazd meg, akkor esetleg nekik, hogy az Aquamanben ez a csaj van, geci, festünk! De én nagyon durva, hogy ott írták így kommentek, hogy az nem vörös! Tudod, ilyen teljesen totál vakon volt, nem tudom, hogy akár sem, mert azon nem nevettem. Amúgy emlékszem. Hát tudom, valamelyik ilyen Vanity Fair, nem a Vice. Nem tudom, hogy ki írta meg. De az amcsik biztos tudják meg, érted meg az ember, hogy játszott nagy filmekben. Tehát ja. Nekem nyilván nem ismeretlen. Csak olyan érdekes volt. És tényleg ő volt, igen. És mi lesz akkor így az új Aquamanbe?
Hát nem tudom, azzal ilyen megosztott hírek vannak. Általában nagyon rövidre vágták az ő részét a filmben. Ez egyik forrás, a másik forrás meg az, hogy elvileg most már teljesen kivágták. Pedig biztos nagy szerepe lehetett. Nem baj, majd ebből is lehet csinálni Snyder Cut-ot. Amiben benne lesz. Egy kis bónusz. Úgyhogy nem tudom, hogy végül mi lesz, de gondolom, hogy azért a Warner is lekövette, ami történik. Persze. Biztos, hogy nem. Biztos, hogy nem kap szerepet. Ott. Nem, hogy jön a Twitch-re. Mi lesz vele szegénye? Jön a Twitch-re. Vagy OnlyFans-t indít. Hát az együtt van a kettő. Ja, hogy a kettő már együtt jár. Majd igen. Nyomatja itt ezért. Twitch is OnlyFans, Amber Heard. Hot top stream, fuck yeah. Így van. De ezt a kakilást, hogy az életben nem fogja magáról lemosni? Az a baj, biztos, az a baj, a hírekkel ez a probléma, meg az egész sajtóval, te teljesen mindig, tehát most nyilván mindenki eldönti magának, hogy kinek az oldalán áll ebben a ferben, hogyha kíváncsi rá, stb. De ha a sajtó azt mondja a világnak, hogy beszartál az ágyba, akkor beszartál. Mindegy, hogy igaz vagy nem, teljesen lényegtelen, örökre. Egész életedben te maradsz a beszarós, és ső. Erre igen. Beszéltünk már sokszor. Igen, igen, igen. Igen. Úgyhogy az a baj, hogy igazából lényegtelen, hogy mi történik. Ugyanúgy, ahogy Johnny Depp sem fogja tudni lemosni ezt a dolgot soha magáról. Biztos, hogy nem. Amikkel megvádolta. Teljesen mindegy, az embereknek már, majd mit tudom én, 5 év múlva össze fog folyni a fejébe, hogy valójában mi történt, csak arra emlékeznek, hogy ez a csávó gebaszos. Igen, igen. És így ennyi. Tehát ez a baj ezzel. A botrányokkal ez a probléma. Én nem hiszem, hogy a Netflixre fog menni. Oda bárki mehet. Nem. Pont az, hogy nem. Azért mondom, biztos, hogy oda nem fog menni. Ott a Netflix az ilyen gyűjtő cucc. Hát azért az ilyen embereket ott nem nagyon. Fú, ne, figyelj, nekik mindegy. Hidd el. Nem tudom. Hát figyelj, gyakorlatilag ugye nézni kell a filmeket ugye Netflixen, és amelyik mellett van ilyen piros N, tudod, a borítón, ott tudod így lassan kell nyomni a play gombot. Jó, oké. Okay. Sokszor ilyen, na mindig, nyilván nem mindig, de azért sokszor van olyan érzésem, hogy tudod, ilyen YouTube fan movie, vagy tudod, ilyen indie film, ja, amit tudod. Ja, Netflix-es cuccok? Hát igen, hogy abból azért sok mindent összevásárolnak, ami... Megvesznek, igen. Igen. Igen, igen. Igen. De persze vannak köztük jók is. Valaki pont azt írta, nem is tudom, hova is kommentelték ezt? Twitterre írtak nekünk, hogy... Jobb lett volna, hogy jobb megy le a Dr. Strange? Nem. Amúgy nem. Jobb? Mit? Nem ez valami olyan volt a komment, annyira szakadtam rajta a rögést, várj, hogy látszik, hogy az HBO seggét nyaljátok, ezért részenként kerül ki a face-to-face, mert hogyha Netflixesek lennétek, akkor már kint lenne az egész. És így... ez volt a komment, tegnap olvastam, ezt nekünk írták. És így mondom, hogy mi? Én nem nyalom az HBO Max seggét. Hatalmas amúgy. Higgyétek el, bár igaz, hogy dolgoztunk velük, meg lehet, hogy még fogunk is, de... Nem kommenteltem neki, pedig akartam. Ha a Stranger Things meg a Cobra Kai nem a Netflixen menne, akkor a büdös életbetöbet nem nyitnám meg. Szerintem. Na tessék. Én boldogan ellennék az HBO Max-el, csak azért, mert egyszerűen ott olyan filmek vannak, amiket én jobban szeretek. Ja, ja. Ennyi. De amúgy ez nagyon durva volt. Biztos trollkodott amúgy, tudtam. Hát persze, volt. Biztos. Hát más nem lehet, hát nem bassza már meg. De akartam neki írni, hogyha van kontaktja... Ember is vizsgál a szárba az ágyba amúgy. Igen. Csak nem vett a lapot, Johnny. Azt akartam neki írni, hogyha van egy jó kontaktja Netflixnek, szólhat. Hogyha érdekli őket ez a tartalom, nagyon szívesen elküldöm neki a részeket. Igen. De ez a durva bassz meg, hogy tehát vannak Netflixes emberek, érted? Vannak. Akik hogyan? Netflixesek, érted? Hát mondjuk ezt nem tudom miért. A végsőkig. Mint az Xboxosok. Tehát tudod, a végsőkig az. Mindegy, mi van. Mindegy. Télen, nyáron, hidegben, melegben, bajba, jóba, mindig. Érted? És akkor most jönnek majd a Disney Plus-osok. De tudod, akik az igazi hipsterek? Az Apple Plus-osok. Igen. Ők azok. Igen, meg akik VPN-nel nyomatják a izét, a Hulut. Meg a Hulusok. Nem tudod, mi van. Nem tudod, mi az a tartalom. A VPN-es Hulutól nincs durván. Általában most az Apple TV Plus-on van egy kibaszott kurva jó sorozat. Na. A Tom Hiddleston-na? Melyik? Mi az? Mi a címe? Hát a faszom tudja, bazd meg. Hát szerinted akkor nem a címét mondtam. De ezt a Servant-öt, vagy mi? Servant? Jól mondom? Ezt állandóan ajánlja nekem. Meg olvasom is, hogy jó az a sorozat.
az M. Night Shyamalan. Nem az, amelyik be az játszik, a kirácsot játszott a Big Bang Theory-ben? Akkor nézem. Nem. Cervantes. Az Excessi kígyó. Micsoda? Igen. Essexi. Essexi kígyó. Excessi. The Essex Serpent. Igen, Apple TV Plus. Na, no. Ez valami kurva jó. Nem tudom, ez a 6.8, ez mi? Itt IMDb-n, de jelvileg jó. Essex Serpent. Jó. Elrakom majd azok közös sorozatok közé, amit talán egy éven belül meg lesz idő megnézni. Tehát az Apple TV Plus-ban azokat rakják a megnézendők listájára, amit akkor nézünk, amikor az összes többi streaming platform meghal. Nem, amúgy. De amúgy vannak az Apple TV Plus-on jó sorozatok. Azt mondom, ez az M. Night Shyamalan-nak a sorozata, az nagyon durva. Azt mondják. Nyilván. Csak jó lehet. Nem tudom, az a... Vagy a Foundation. A Foundation is a farkas gyermekei, vagy mi a tök passzul, ja, az igen. Is ott volt, ugye? De az HBO. Az HBO, akkor az nem az. Akkor a Foundation azért. Volt. Mi volt a másik ilyen science fiction, ami ott volt? Az oroszos, tudod, amikor a ruszkó... Jaj, ilyen, amikor... Nyuzi nyerik az űrversenyt. Nem tudom, milyen a címe, de az is olyan jónak tűnt. Igen, a Morning Show is nagyon jó. A Morning Show. Az is király, Ted Lasso nagyon jó. Vannak jó cuccok ott is, csak nem nézik. Severance. Köszönöm szépen, amúgy azaz. Nem nézik az emberek, Netflixesek. De hát miért? Amúgy, ja, amúgy Apple Plus előfizetése nem sok ember. De úgy nem lehetsz Netflixes, hogy mást is nézel. Ja, hogy az akkor, az csak az. Tehát vagy az, vagy nem. Vagy piros, vagy nem. És N-logó ott van a kezeden. Érted? Csak a Netflix? Wow. és ezeknek az embereknek az ébresztő hangja ez? Abszolút. És rögtön így. De amúgy van egy csomó jó content a Netflixen is. Én amúgy nagyon vagyok. Szeretem. Én nem. Továbbra is. De mondom, van egy-kettő, amit nyilván nagyon-nagyon-nagyon szeretek. Mm. Csak nekem van egy bizonyos típusú Netflixes content, ami az a nagy része, amit kanyarból, tehát már amikor az intro megy. Ja. Akkor ez a... Én most megint ráklatom egy kicsit a dokumentumfilmekre. Azok jók. Azok jók, vannak amennyiben jók. Azok... Ja. Nem. Na, azon gondolkozom, hogy a dokumentumfilm az gyakorlatilag most már egy ilyen... A dokumentum sorozat. Igen, de ez nem is műfaj, hanem igazából csak egy jelző. Igen, amúgy. Sokszor már azt látom. De vannak mostanában jók amúgy. Vannak. Vannak mostanában. Szerintem mindenhol vannak jó dolgok. Nem értem ezeket az abszolútba gondolkodó embereket. Persze. Tudom, hogy ezt a legkönnyebb mondani, de ha minden van, az a legjobb. Mert akkor tudsz... Igen, de azt hiszem, valóban, én azt valóban érzem, hogy nekem is van sok, de talán Netflixet nézem a legkevesebbet. Uh-huh. Ja, most, hogyha jön a Stranger Things, akkor tudod, abban a pillanatban, hogy megőrülsz. Igen. Én is. Jesus meg jön a Love, Death, Robots harmadik évada, én azt nagyon várom. Vannak ott jó dolgok. Én alig várom egyébként, amikor lemegy majd a harmadik évad, akkor így ez lesz, hogy a Happy Hour-ben a jelmesét miről szólt. Hát ez nem lehet. Dehogy nem. Tehát valamiért várod. Hát mert rohadt jók az animáció, meg az egész, ahogy kinéz. Nagyon menő. Igen. Nagyon furcsa, hogy a legtöbb Netflix sorozatnál így ez a lényeg. A hangulat, tudod, meg a fényképezés, a zene, stb. Csak valahogy nem, tudod, ez a koherenség. Bár a Love, Death and Robots az teljesen más szerkesztés, ugye? Igen, ugye, igen, minden külön, rész külön. Mert teljesen külön cuccok, jó kis rövisztorik, én is szeretem, hogy félreértsetek, de valahogy nem tudom, így... nekem, amikor én megnéztem abból az első évadot, nagyon-nagyon-nagyon tetszett, de akkor tudtam elképzelni, hogy és most akkor utána mi van? Ja, nekem is nagyon fura volt, hogy ilyen össze-vissza az egész, de ettől függetlenül nagyon kíváncsi vagyok rá. Tudod, mit nem nézek, ami kibaszott jó állítólag? Na. És mi? Már óvaintettek tőle, hogy ne kezdjem el, megőrülök. A Yellowstone-t. Azt én sem nézem. Én az meg, aki tudok, hogy nézte, az mint a vírus. Breaking Bad. Igen. Ja. De konkrétan tehát Twitch streamerek voltak, hogy kihagytak napokat érte. Mi a fene? De ez valami új sorozat? Hát egy pár éve megy már. Ja, Kevin Costnerrel van egy ilyen, hát Yellowstone. De ez valami ilyen világvége? Nem. Ez nem? Ilyen cowboy. Ja. De nem régi cowboy. Aha. Általában baszott jó. Na. Megy már HBO-n? Négy évados? Általában valami iszonyatos. Zsír. Hát csak, hogy legyen némi. Ez teljesen kimaradt. Yellowstone. És már van spin-off sorozata is 1883 néven. Az a Ranch, ugye?
az 1883, az arról a rancs, mindegy, hagyjuk. Hát ez. Na. A dolog brutális. Ilyen western dráma. Megvédem a földem. Olyan. Ú, de durva. De általában tök király. November olyan az ötödik évad. Mondom, nagyon gondolkozom rajta, hogy azt elkezdjem nézni, mert általában basszó. Egyébként, meg az Ozarkra nem szálltam soha időt, pedig általában az is megbassza. Na. Az Ozark az Netflix, ugye? Az Netflix, az Netflix. Én nekem egyetlen bajom az Ozarkkal, de szerintem ezt már mondtam lehet. Nem csípem azt a csávót, aki játszik benne. Nem tudom, mi annak a színésznek a neve, de a főszereplő. Hogy hívják? Várjál. Mindjárt megkeresem. De már szerintem addigra beírják a csetre. Mire megtalálom? Nem a szinkronos mesék miatt, nem nagyon nézek szinkronosan semmit. Nem azért nézek HBO-t, azért, mert nagyon sok régi film van fent az HBO-n, Jason amit Bateman? Szeretek. Az. Nem szereted őt? Nem. Volt valami Amber Heard-e? Nem, egyszerűen nem tudom megmagyarázni, nem. Annyira nem csípem. Gizarcát. Van ilyen, aha. Hogyne lenne? Hogyne lenne? Ja. De ettől függetlenül lehet, hogy nagyon jó. Nem azt mondom. Általában az brutál. Na. És még azt sem néztem. Én se. Blatchman? Jason Blatchman? Nem. Lefeküdt Elon Musk-kal ő is? Lehet. Azt nem tudom, hogy ő szereti a fiúkat, Elon. Erről nincsen info. De amúgy lehet, hogy nem válogat. Egy erotikus masszázsért mindent. Miért nem? A Better Call Saul is ott megy. Az is Netflixen megy. Nem, azt láttam. Szerintem nem az, nem Netflixes. HBO-s az? Nem. De Netflixen nem. Megy. Nem Amazon. Az új évad, nem? Nem Amazon. Mi volt eredetileg a Better Call Saul? Netflixen megy az. Eredetileg nem Netflixes volt, nem. Fix. Mondom, én néztem a Better Call Saul-t. Az a Sky volt, nem? Az a Sky. Vagy Sky, vagy... A tévés produkció volt. AMC. Az AMC-n ment. Mert én ezt néztem, és az kurva jó is. De az biztos, hogy nem Netflixes volt. Szerintem. Most már az. Amúgy AMC volt, de most már Netflixes. Azt akarom nézni, hogy AMC. Igen, AMC volt. És akkor valamikortól. Netflixen feliratos, HBO szinkronosan megy. Aha. Na. Azért mondom, hogy alapvetően nem exkluzív sorozat, hanem az AMC-től meg tudta venni bármelyik platform. Igen. Úgyhogy ugye azért mondom, hogy az ilyeneknél szokott ilyen multiplatform jelenni. Na igen, igaz, mert a Breaking Bad is fent van. Igen. Mindkét platform, szóval az HBO-n is, az, az is televíziós sorozat volt. Ja. A Breaking Bad az CBS? Vagy AMC az is? Lehet, hogy az is AMC volt. Fogalmam nincs már, nem emlékszem. De lehet, hogy AMC. Breaking Bad. Uh-huh. AMC. Okay. AMC. Oké. Valor pénz. Akkor még volt pénz, mikor az ment? Az biztos. Mikor az AMC is. Volt? Aha. Hát az AMC azért hullára szedte magát ezekből, meg a Walking Deadből, bazd meg. Azt tudti. Hát biztos lesz benne, hogy okádásig keresték magukat abból. Igen. Meg a sok rengeteg eladott jogból. Hát hogyha van pénz, még mindig fenntartani a sorozatot. Hát most, hogy az utolsó éve. Ott te is tudod nagyon jól, bazd meg, hogyha te ott látnád a bevételeket abból, igen. Hogy hány rikkes plusz figurát adtak el, bazd meg Timbuktuba, bazd meg, azt abból is millió dollár van, szóval á, az iszonyat. Amúgy tuti biztos. Sok pénz van benne. Uh-huh. Hallottad, hogy lesz most, hogyha már megint a sorozatok a téma, lesz új Daredevil sorozat? Uh-huh. Azt mondják? Hallottam. A Disney Plus-on. És elméletileg ez egy reboot lesz. Igen, valami volt. Tehát, hogy most egy teljesen, nem egy folytatás. Szétbontották a She-Hulk trailert, és elvileg ott valahol egy pillanatra benne van. Állítólag. Nem tudom, nem néztem, csak olvastam a cikket. Egy két kockára megjelenik. Igen. Azt nem tudom. De érdekes amúgy. Meg én annak kifejezetten örülök, hogy újra kezdik. Már csak azért, mert nem látom az eddig évadokat. Ja, pedig jó voltam ugye, de nem jön. Én nem tudom, hogy belekezdtem, nekem nem jött be. Nem jött be. Én az első részt láttam, nekem nagyon nekem, nem. Én meg tudom mondani, hogy szerintem nekem miért tetszett annyira. Tudod, hogy rohadtul szeretem a martial arts filmeket. Jó, és rettentő sok ilyen, igaz, hogy fék, de rettentő sok ilyen egysatos harci jelenetet csináltak benne. Uh-huh. Tudod, ami olyan volt, mintha nem lenne benne vágás. Ja. Azok annyira jól meg voltak csinálva, olyan jó volt a koreográfia, és sokszor hosszú percekig tartott. Nekem az amiatt jött be. Amúgy, igen, amúgy, na, tudod. De azok jók voltak. Nekem amiatt tetszett nagyon.
Arra nekem a Punisher sorozat tetszett. Az kurva jó volt. Kurva jó volt. Az tényleg nagyon jó volt. Mint Marvel sorozat. Uh-huh. Igen. Szóval Daredevil Disney Plus-on lesz. Hát majd látjuk. Most már nem sokat kell várni. Június elején jön, ugye? Vagy közepén a Disney Plus. Valami tizen, nem tizen valamelyika? Lehet, hogy rosszul emlékszem amúgy. Ezek a dátumok, ezek bajban vagyok. Nem emlékszem. 14. 14. Aha, igen. Aha. Mi? Június 14. Junni 14. Június 14. Aha. De az azért durva, mert érted, akkor meg tudjátok várni az Obi-Wan-t. Igen. Igen? Igen. Hát május vége az Obi-Wan, nem? Azt hiszem. Május 24. Hát most két hét. Hát akkor két, igen. A harmadik héttől már lehet nézni. Május 27. Ja. Azt mondom, hogy végül is az egész király. Az tök király, akkor igen. Az új részt már lehet nézni rendesen Disney Plus-on. Azt gondolkoztam, hogy végre lemondhatom a VPN-emet, de nem. Meg nem. Még a Paramount Plus miatt kell. Na tessék, a Paramount Plus. Te, az nincs itthon? Paramount nem Plus. Tudom, nekem azon keresztül van. Aha. De lehet, hogy nincs. Biztos, hogy lesz szíké felirat a Disney Plus-on Magyarországon, 100%. Hát már ideje csinálják. Ideje csinálják, meg szinkronizálják is ráadásul. Tehát szinkron is lesz, és felirat is lesz. Tehát tuti, hogy lesz. Igen. A Paramount Plus, hogy kurva jó. És most nem a Halo miatt. Ja, meg hogy a Hulu. Ah, szóval Pistinek is van Hulu-ja. Nincsen Hulu. Nincsen Hulu. Azt hittem, hogy nincsen Hulu. Pedig ott az igazi tartalom. Nincsen. De a Paramount Plus az kurva jó. Ott nagyon sok ilyen... ilyen elbaszott content van, ami máshova nem nagyon kerül fel. Ilyen indie cuccok vannak ott. Olyanok is, nem? Meg tudod, a Jackass Movie is permakasztos volt, meg tudod, ilyenek. Aha. Meg nagyon sok stand-upos cucc is van ott fent. Na. Meg a nekik sorozataik, amik ilyen nagyon betegek. Uh-huh. Igen. A Moon Knight is le van már szinkronizálva. Én is valami ilyesmit hallottam. Tök durva. Igen, Wanda meg a Loki is szinkronos már, oké? Okay? Tök jó. Ha jó lesz az, hogyha lesz. Legalább nem maradunk ki a jóból. Mandalorian is szinkronos már. Igen. De mondom, lehetne Hulu is, lehetne, de minden Amazon Prime-on is lehet nézegetni, mert kurva jó dolgok vannak mindenhol, csak hát az embernek véges ideje van. Uh-huh. Jön a Jackass 4.5, de a Jackass 4.5 az már Netflix, nem? Azt nem tudom, de majd jön. Elvileg igen. Azt akkor meg kell nézni. Az Netflix, igen. Na. Az Netflixes már. Miért ügyesen körbenyomták a dolgokat? Hallottunk persze erről a Scream.hu-ról. Beszéltünk is róla. Szerintem beszéltünk is. Igen, én rá is néztem, nagyon tetszik amúgy. Meg tök jó a kategóriák, tök szellemes az egész. Meg elmentek lesz most már app is, Apple TV app is hamarosan. Igen, láttam, hogy már igyekeznek, írták ott, hogy rajta vannak. Talán már van. Lehet, nem tudom. Meg iOS-re is. Vagy iOS-e most jön? Nem tudom. De amúgy tök király, hogy ilyen van Magyarországon. Nekem tetszik. Aki imádja horrorfilmeket, szerintem ettől jobb gyűjtemény nem is nagyon van. Mert annyira össze-vissza van minden. Igen, azért mondtam, hogy ez nagyon műfaj specifikus, igen. De aki rajta van, meg azt akarja, hogy sose legyen vége, meg olyan filmeket akar nézni, mint a Cursor, azoknak ez kurva jó. Így van, így van. Engem. Jó lesz az. Abszolút, abszolút. Na, a mai happy hour-ra amúgy a témám az időzzás volt, de azt megbeszéljük majd hétfőn. Jó, hát hétfőn. Jegyezzétek meg. Körülbelül egy olyan 9 óra 12-kor éreztem, hogy ezt úgy tudom a savóra. Ezt már nem. Ez már nem fér be, de egyébként mondom, félre van téve, jó lesz. Jó lesz a dolog, úgyhogy majd arról beszélgetünk legközelebb. Délután elméletileg dolmenezni fogunk, amely Souls-like játék, srácok. Bizony. Ha minden jól megy, akkor fogunk tudni vele játszani. És PS-en fogod nyomni, ugye? Hát, szerintem ja, mert az a baj, hogy a Steam-es verzió szerintem csak 6-tól lesz elérhető. Úgyhogy... Úgy Souls-like, sci-fi játék lesz itt. Az lesz délután, igen. Igen. Nem a deck-en fogok játszani Dextit. Nem a deck-en fogok játszani, úgyhogy úgy fog pörögni. Úgyhogy dolmen lesz délután. Így van. Este én még jövök hozzátok játékkal, de ha nagyon rosszul haladok a face-to-face-szel, akkor vágni fogunk este is 8-tól. Milyen jó. Nem, amúgy nem, mert a spoiler lenne. Úgyhogy inkább játszani fogok. Igen.
Igen. Az itt, hogy tekerjem vissza az időt, na látjátok, ezért kellett volna az időutazásról beszélni, mert ezt így nem lehet, de igen, majd megbeszéljük hétfőn. Így van, így van. A dolgokat. Nyilvánvalóan a délutáni dolgokra, ilyen videójátékokra, meg hasonlókra nem vagytok annyira kíváncsiak, úgyhogy kellemes hétvégét. Jó hétvégét, így van. Majd a hétvége folyamán érkezik, izgalmas tartalom. Lesz az is a nagy csatornán. Lehet nézni. Így a Dobijáron. Na, szevasztok, jó hétvégét, sziasztok.